magyarok a legjobban. Van egy műsorvezetőnk és egy szakkommentátorunk, ők fogják közvetíteni az olimpiai döntőnek az eseményeit. A Bence felkészül testileg, lelkileg, szellemileg erre a feladatra. Egységidő alatt minél több kulcsot kell megtalálni, minél szebben kivitelezett mozdulatokkal. Szeretnék kérni egy nagy tapsot a magyar reménységnek, Harsány Bencének. És amikor a magyar reménység talán megvédi a kulcskeresés olimpiai címét, 4 éve már megnyerte, itt van mellett a szakkommentátor kollégám, itt látunk most a magyar versenyzőtől. Harsányi úr jelenleg az ujjait melegítve, ez nagyon-nagyon kényes technika, felforrósodtak az előző versenyzők, és most próbálja kiüteni, mert amikor a testrészeihez ér, akkor szükséges, hogy megfelelő hőmérsékleten legyen. És hát nem csak a testrészeihez, hanem minden kis résbe is repedés, bárhol, ahol a kulcs elhúzódott, be fog menni, most visszaszámlál, és kezdi a kulcskeresést. Na, először a távolban tekint, hát messziről meglát egy fénydarabot, ami csillog, jobbról, balról, ez az indián technika, úgy tudom, illetve a mordoványi csipós technika, amit messziről vizsgálja a horizonton, és aztán neki ez az aprólékosabb mozgásokhoz. Például megnézi, hogy nem rejtette el valahol a saját ruházatában. Nagyon fontos ez a hátra pakolás, egy ilyen mozdulat a legjobb a körre, Bencének, de szerencsére azóta már fejlődött a sérülés, most szeretném kezdeni. Hát ez nagyon-nagyon evidensen, hogy a zsebében van, de nem oda rejtették el szerintem a verseny szervezői. Egy papír zsebű került ki, és némi akkor pénzre sajnos nem erre van szükség. Hol lehet? Nézek jobbra, a kínai versenyző már, mintha megtalált volna valamit. Az oroszok nem nagyon haladnak a 3-as pályán, de a magyarra figyeljünk. És most... A bokkafogás, a híres bokkafogós technikát az imént. Hoppá! És a télapó fogás, ahol a megtisztított cipőbe belenéz a versenyző, hogy esetleg abból tudná rázni a kulcsot. De nincs benne, nincs ott, hát hol lehet? A másik cipő is lekerül. Ez a magyar versenyző. Igen, csak elszabott volna a csukja. Ez egy nagyon veszélyes a kötelező műsorszám része, de úgy tűnik, hogy Bence! Megvan az első kulcs! Most már csak egy bicikli kulcsot kell megkeresni, mert leadhatolták a biciklét, ez egy kicsi kulcs, hol lehet fölvenni a betont is érte? Elképesztő! Hát hamarosan előkerül minden szerszám, egészen mélyen 3, 4, 5 centig lehatol a földbe, micsoda kupacol már a versenyző. Igen, és a vapor technika, ahogy